egészségügyi. Tudod, hogy kell túrórudit készíteni? Bármennyire is jó szakács vagy, biztosak vagyunk benne, hogy a folyamat a legelejétől a legvégéig még a te képességedet is meghaladja. Mert hát nem arra gondolunk, hogy bemész a boltba, megveszed a hozzávalókat és elkészíted magadnak, hanem arra, hogyha bolt se lenne, és neked kéne minden hozzávalót megtermelned hozzá, hát nem hiszem, hogy túl sok túrórudit ennél a következő 10-20 évben. Egy látszólag egyszerű tárgy, mint például a ceruza elkészítése is sok-sok ember munkáját igényli. Ezt az érdekes tényt vázolja fel Leonard Read az Én a ceruza című írásában. A ceruza ma már nem annyira része a mindennapjainknak, mint évtizedekkel ezelőtt, de a piacmotiválta együttműködés ugyanolyan releváns maradt a mai napig. Ez egy túrórudi. Sokak által kedvelt magyar édesség látszólag egyszerűen elkészíthető. Túró és csoki bevonat. Még sincs egy ember sem, aki el tudná egyedül készíteni. Csak sok egyén munkája, profitszerzési törekvése és a globális kereskedelem lehetőségei révén jöhet létre. Kezdjük például ott, hogy a recept Oroszországból származik, ezt alakították át a ma ismert magyar finomsággá a hazai szakemberek. Sok év keresgélés után ez az egyetlen pozitív dolog, ami a kommunizmus alatt a Szovjetunióból Magyarországra érkezett. Mondjuk, személy szerint mi lemondanánk a túrórudi örömeiről, ha ezen múlna. Ha valaki házilag akarja előállítani a túrórudit, a túróhoz és a vajhoz kell tehén, a cukorhoz cukorrépa vagy cukornád, a csokihoz kakaóbab. Ez utóbbi és a citrom nem terem ipari mértékben Magyarországon. Ha nem számoljuk a termőföld árát, a termesztéshez szükséges vizet, valamint a munkadíjakat, illetve ha készen veszük a berendezést és a lábasokat, amiket ugye valakinek szintén elő kell állítani a vasból, amit ki is kell bányászni, akkor is egy túrórudi több mint 300 000 forintba kerülne. És akkor nem nézzük a kakaóbab behozatali költségeit, a hajó vagy a repülő gyártási költségeit, és így tovább. Ráadásul a növények termesztése miatt 4-5 évet tesz igénybe egy túrórudi házi elkészítése. Egy egyszerű étel, ami a boltban gyorsan megvehető 100 forintért. Arról ne is beszéljünk, hogy a sok egyéb hozzávalónak köszönhetően a bolt is sokkal finomabb lesz, ráadásul több mint 3 napig fog elállni. Az, hogy te túrórudit eszel, a sok ezer ember munkájának köszönhető. És akkor a csomagolásról még nem is beszéltünk. Ezek az emberek pedig minden érdekből dolgoznak, a profitért. A globális piac összehozza a dél-amerikai kakaóba ültetvényeseket a magyar tejtermelőkkel, az orosz receptet a hazai szakemberek zsenialitásával. Nincs egy ember sem, aki elő tudná állítani ezt a remeket, de nem is baj. Hiába kell összehozni sok ezer ember munkáját világszerte, a túrórudi így is mindenki számára elérhető. Ez pedig az emberiség törekvéseinek és együttműködésének köszönhető, ez a kapitalizmus.